Szia, Heli! Hát te... Szia, Attila! Itt a Tátralábánál, a túrafelvidéken arcával. Mit keresel te itt? Inkább te mit keresel itt? Hát jöttem utána. Én vagyok a túravezető, és most épp bejárjuk az egyik jó kis túránkat. Oda megyünk? Oda is fogunk menni, de most épp Most a szlovák paradicsomban vagyunk, igen. De mi ez a túrafelvidéken? Ezt mesélj már, mert én most vagyok itt először. Hát ez nem így van. De a többiek kedvéért elmeséljük, hogy a túrafelvidéken az túra is, de igazából egy közösségépítés, amiben vannak előadások is, hogy okosodjunk is, frissítő is, hogy közösen elfogyasszuk a jó megérdemelt uzsonnát, vacsorát a túra végén, és ez így alkotja a túrafelvidéken. És előadások, az azt jelenti, végén vizsga is van, meg zárt hely, meg minden? Nem. Milyen előadásokra gondolok? Ezek csak ilyen érdekességek, olyan előadások, amiket lehet, hogy egy cikkben nem olvasnál el mondjuk az interneten, és sokkal jobb így kérdezni is, ahogy ugye személyesen az előadásokat is szokták a tanárok tartani. Tehát magyarán, amerre vezet a túra, ott ilyen helyi érdekességeket mutattok be? Akár az is, de vannak olyanok is, amik nem helyi, hanem valamilyen tematikus. Mondjál már egy példát, milyenek voltak eddig? Az univerzum peremén. Ott konkrétan egy csillagász ismerősünk mesélt arról, hogy mivel foglalkozik a munkája során, csillagokkal, ilyen univerzumról néhány érdekességet mesélt. Én meg emlékszek egy olyanra, amikor egy fickó meteorológiáról tartott előadást. Ez én voltam. Igen, és az is nagyon érdekes volt, és sokan kérdeztek is, emlékszel rá? Aha. Hogy érdekelte a népeket, és tök jól elmutogattad, hogy hogyan működnek a felhők, ahogy most ez miatt nem látjuk a Tátrát. Ott van egyébként a magas Tátra, de ez most ne zavarja meg senki. Szóval akkor ez a túra felvidéken, ez valójában a felvidékhez kapcsolódó túráknak egy mozgalma? Igen, végül is igen, de szeretnék, és hát eddig is szerveztem azért Magyarországra is, a régión belül is néhány túrát, ami nem csak a felvidék, hanem a Börzsöny, a Pilis, a Visegrádi hegység, szóval minden, ami ott körülöttünk van, azt tud tök jó megmutatni az embereknek, és jönnek is, szeretik. Engem ez érdekel. Menjünk egy kicsit odébb, és onnan folytassuk, jó? Rendben. Na, gyerünk! Szép. Az igen. Ó, de magasan vagyok. Na, ide érkeztünk. Hol is vagyunk most, Henny? Tamásfalvi kilátón. Közelebb ülök hozzá, alig hallak. A szlovák paradicsomban konkrétan. Be kell, hogy valljuk a kedves nézőknek, hogy az én kedvemért vagyunk itt, mert hogy én nagyon régóta el akartam ide jönni, és nem találtam embert, aki segít nekem. Konkrétan túravezetőt kerestem, és te voltál az, aki azt mondta, hogy hát menjünk. Igen, én már voltam is itt, igaz, hogy 10 éve, de akkor is ugyanilyen gyönyörű volt, és gondoltam, hogy nem csak egyszer, hanem majd aztán később is visszajövünk ide. És egyszer sem tévedett el, pedig 10 éve volt itt utoljára. Jó, mondjuk segítettem neki, de minden. Beszélgessünk még erről a túrafelvidéken dologról. Ha valaki nem volt még veletek túrázni, velünk, maradjunk ennyiben, akkor ő ilyen zárt közösségbe csöppen? Vagy hogy kezdte elképzelni? Tehát én teljesen most ismerem meg ezt a közösséget, elmereljek én oda menni? Mi vár rám? Igazából van egy kemény mag, aki nagyon-nagyon szeret velünk járni, és jönnek is, de mindig csatlakoznak olyan emberek egyedül csoportban, kisebb-nagyobb csoportban, családokkal, akik először jönnek, és igazából annyira befogadó ez a közösség, és annyira megtalálják a közös hangot egyik-másik taggal, csoporttaggal, hogy gond nélkül elmegyülnek és beszélgetnek, és nagyon tetszik nekik. De ezt a helikoptert, ezt nem te rendelted ide meg. És kaját mennyit kell hozni?
Igazából csak nasit kell hozni, aztán én általában ugye az otthoni régióm... Te főzöl? Nem, én főzök. Ja, azt hittem. Az azért durva lenne, mikor bevállalod azt is. De igazából legjobb szakácsokat találtam meg odahaza, úgyhogy mindig valakit megkérek, aki már így nagyobb társaságnak is szokott főzni, hogy bevállalja, és általában nagyon szívesen összerítjem egy kis gulyást, vagy bablevest, vagy valami olyan jó kis tápos kaját, amivel tudunk frissíteni egy túra végén. A végén is közben? Néha közben is van, attól függ, hogy mennyire hosszú a táv, vagy milyen helyeket nézzük meg a túra közben. Van, hogy 10 óra is van, hogy megállunk az egyik faluban, és ott például puncsózni készülünk, a jó kis Mikulás túránkon, vagy forradból és hasonló. Volt olyan, én voltam egy olyan túráján, ahol boros pincékbe mentünk, és akkor kóstolgattuk a borokat, és tök jó volt egyébként. Hozzáteszem, ugye ez úgy van, hogy ez ilyen opciós, tehát hogyha kérsz, akkor kapsz, ha nem kérsz, akkor nem kapsz, tehát nem kötelező. Igen, lehetőség természetesen. Én messziről járok, Magyarországról, Gyöngyösről. Hol aludjak? Abba tud segíteni? Természetesen, az se probléma, hogyha a mi kis saját régiós túráinkra jössz, akkor is nagyon jó átlátásunk van a fölött, hogy konkrétan milyen szállásokat tudunk ajánlani, igényeknek megfelelőeket természetesen, és hát mivel Párkány és fürdőváros, ott is rengeteg lehetőség van, de a környező falukban is bárhol tudunk találni szállást, de ezek általában olyan túrák, hogy reggel eljössz, és délután este felé haza is tudsz menni, hogyha esetleg csak az egynapos verziót szeretnék kihasználni. És ha én fürödni szeretek, de mondjuk nem egy fürdővárosban, hanem Ipolyban, Hernádban, ebben. Nekünk az se probléma igazából, ugyanis szervezzünk evezős túrákat. Azt hittem mondod, hogy ott is tudsz fürdeni. Tudsz fürdeni természetesen. Evezős túrákat, tehát vízitúrákat is? Vízitúrákat is, igen. Ezekkel igazából most indultunk ebben az évben, így a túrafelvidéken közösségen belül, és úgy látom, hogy ennek is van népszerűsége, úgyhogy jönnek az emberkék. Ipolyon, Dunán, Garamon, ugye ott van nekünk az a 3 folyó, és bármelyiket melegen is ajánljuk, és ki tudjuk együtt is próbálni túravezetővel együtt. Itt van a Hernád. Bizony, és ide is tervezünk jönni. Egy még ő sem volt, de majd egyszer kipróbáljuk. Ez a következő bakancslistán csak szólok, úgyhogy muszáj lesz ezt is megszervezni nekem. Jöhetsz te is. Hol találunk meg téged? Túrafelvidéken, ez igazából egy Facebook csoport, és az én nevem alatt is, a profilom alatt is meg szoktam osztani nagyon sok eseményt.